Kedves Pax TV nézőink és a YouTube családom, a mai videóban Dániel és a mágusokról akarok beszélni veletek, mert az előző videóban beszéltük a mágusokról, kik voltak ezek, a napkelet bölcsei, és hogyan érkeztek ez Jézushoz Betlehembe, először Jeruzsálembe, aztán Betlehembe, és a mai videóban arról akarunk beszélni, hogy Dánielnek mi volt a feladata, vagy Dánielnek mi volt a szerepe abba, hogy a mágusok érkeztek keletről Jeruzsálembe, mert ugye láttak egy csillagot, láttak egy fényt, láttak egy jelt az égbe, és azt a jelet és azt a fényt követtek, és azt a történetet tudjuk, azt a történetet ismerjük, és azt hiszünk, hogy ezek asztrológiával foglalkoztak, ami igaz is, hogy asztrológiával foglalkoztak, és azt is tudjuk, hogy ezek bölcsek voltak, nagyon nagy tudásuk volt, és az is igaz, és ezek más dolgokkal is foglalkoztak, például ezeket álmokat tudtak fordítani, és némely olyan dolgokat is tudtak, vagy azokat mi a keresztény világban okkultizmmal tudunk összekapcsolódni, és tényleg azok is benne vannak a dolgokban, és nem tudjuk azt, mi általában nem tudjuk azt, hogy Istennek milyen szerepe volt ezek a mágusoknak az életébe, mert azt gondoljuk, hogy láttak egy jelet, és Isten egy jelet adott neki égbe, és azt követve jöttek el ezek Jeruzsálembe, de ez nem a teljes történet, ez nem a teljes kép. A teljes kép viszont az lenne, hogy Dániel, aki 580-ban, vagy 586-ban, Jézus előtt 886-ban el lett véve Jeruzsálemből Babilóniába. Babilóniai király Nebukadnezar akkor akkori világnak a leghatalmasabb királya volt, vagy az akkori leghatalmasabb birodalom volt, és Dániel mint egy 14 éves, azt mondják, hogy 14 éves, vagy 16 éves fiú lehetett, egy 14 éves fiú, aki szereti Istent, az ó hazáját elrabolták, odaégették, és elvitték őt, mint egy rab, elvitték Babilóniába. Babilóniába érkezve ez a fiatal srác, akinek nem sok hatalma van, és nagyon nehéz, és nagyon olyan helyzetben van, amiben ő nem tud uralkodni, nem tud semmit hozzátenni ahhoz, hogy az ő élete jobb legyen, és azt gondolná, a Dániel azt gondolná, hogy vége az életnek. De ez csak a kezdete, és sokszor mi is azt gondoljuk, amikor elveszítjük valamit, hogy vége az életnek, de ha jó a hozzáállás, és ha jó hűk vagyunk az Úrhoz, akkor az a vége, ami mi azt gondoljuk, hogy vége, az csak a kezdete, és az a 14 éves fiú, vagy 16 éves fiú. Ez csak a kezdete volt, és amikor megérkezett a babilóniai királyságban, amikor megérkeztek a király palotájába, akkor nem lett vége, hanem a királynak, a Nebukadnezarnek volt egy álma, ami még az ő bölcsei sem tudtak megfordítani, vagy megmondani, hogy mi az, és mi is ennek a jelentősége, és azt a parancsot adott a király, hogy meg kell halnia mindenkinek. És a Dániel és az ő 3 barátjai imádkoztak, és meg tudtak mondani, hogy mi az álom, és akkor azt van írva Dániel 2. fejezetben, hogy Dániel lett ezeknek a bölcseknek a vezetője. És miért is? Mert ezek asztronómiával foglalkoztak, ezek okkultizmussal foglalkoztak, azokkal dolgokkal foglalkoztak, ami mi azt mondanánk a keresztény világban, hogy ez sátáni, de az Isten szíve nem csak azoknak dobog, aki Jézust ismerik, és Jézus szeretik, de viszont azok is, akik nem ismerik Jézus, és nem szeretik Jézus, Jézus szeretne magát nekik is megmutatni, és ezt a
ez a 14 éves fiú, Isten meghasznált ezt a fiút, hogy odaérjen hozzájuk ezekhez, mert ezek később, ezek a bölcsek nagyon nagy hatalomba kerülnek, és a történetnek nincs vége csak ott, hanem évek után, amikor kicsit öregebb a Dániel, akkor is ellenségei voltak, és akkor az ellensége az már nem a babiloni birodalom, hanem már mi érkezünk a perzsiai birodalomba. És akkor is ellenségei voltak, és terveztek ellene, és akkor hova is került Dániel? A Dániel, kérem szépen, az oroszlánokhoz került, de ott is azt látjuk az igébe, hogy ott is Isten megvédett Dánielt, és még jobban hatalomba került. Amennyire ellenségei voltak, még jobban hatalomba került, és utána azok, akik ellenségesek voltak, a király azokat mind betette az oroszlánokhoz, és mind meghaltak. És látjuk, hogy Dániel akkor mit tett? Dániel akkor még jobban vezetőjük lett ezeknek a mágusoknak, és a mágusok nagyon, nagyon hálásak voltak. Minek voltak hálásak? Hogy Dániel megmentette az ő életüket Nebukadnezar idejébe. És azt látjuk, hogy Dániel 7. fejezetben, 12., 13., 14. versben, utána a Dániel 9. fejezetben, 24-től 27. versig vannak a proféciái, Jézusról vannak a proféciái, hogy Jézus mikor fog érkezni, és ezt a profécia át lett adva a mágusoknak, és mágusok ezeket a proféciákat nem csak tanultak, hanem meg is tartottak, több évig megtartottak, több 100 évig megtartottak, és megvártak, és amikor megláttak azt a jelet az égbe, akkor megtudtak, hogy ez az a jel, amiről a Dániel beszélt, és amikor meglátták azt a jelet, akkor összepakoltak mindent, és azt mondták, hogy 1000 mérföldre megyünk, és akkor meglátjuk Jézust, azt a királyt, akiről Dánielt beszélt, és előtte fogunk borulni, és őt fogjuk imádni, mert meglátták, vagy megtudtak ezt a történetet Dánielról, és akkor több évig ezt megtartva megtették azt a nehéz utat, megtették ezt a nagyon drága utat, mert ami fontos volt, az a király, aki most érkezik a világba, az Isten, aki ennek a világnak, ennek a univerzumnak a királya megérkezett, mint ember, és elmentek hozzá, mert az fontos volt számukra, de azok, akik Jeruzsálemben voltak, egy 5 mérföldnyi utat nem tudtak megtenni. Ezek a mágusok, akik keletről érkeztek, akik messziről érkeztek, Isten beszélt hozzájuk Dánielen keresztül nagyon több 100 év ezelőtt. És Isten beszél hozzánk is. Mert mi számítunk neki, mert fontosak vagyunk nekik, és nem az számít, tehát sokszor azt gondoljuk, és azt érzek, hogy mi nem vagyunk a kiválasztottak, vagy talán azt gondoljuk maguknak, hogy nem vagyunk fontosak, és nem érdemlünk, de Isten ezzel a történettel ezt akarja veletek ezen a karácsonyon megosztani. Hogy igenis számítok neki. Nem számít azt, hogy életbe és milyen helyzetben vagytok, milyen pozícióban vagytok, hanem fontosak vagytok számára, értékesek vagytok számára, és Isten nagyon szeret titeket, azért elküldte az egyetlen a fiát, Jézust, mert szeret titeket. És fontosak vagyunk számára. Keletről, messziről érkeztek ezek, mert Jézust akartak megismerni. Mi magyarok is valahonnan keletről érkezünk, megtettük ezt az utat, és megjöttük ebbe a földbe. És valamikor elfogadtuk kereszténységet, talán nem a legjobb verziót a kereszténységet, de kezdjük nőni, és kezdjük jobban megismerni Jézus, és
megtették azt az utat, és meg akarom azt osztani veletek, hogy egy úton vagyunk mi is. És ez az út, a mágusok, amit megtették, az talán úgy látszik, hogy ez egy fizikai út, de igazából az egy spirituális, az egy lelki út volt számukra. És mi is egy lelki úton vagyunk. Ebben a lelki úton mi oda fogunk érkezni, hogy jobban megismerjük Jézust. Ezen a karácsonyi alkalman, vagy ebben a hónapban nagyon sok családlátogatás lesz, nagyon sok ajándékozás, nagyon sokat vásárolni fogjuk, nagyon sok ételeket fogunk főzni, enni, még fogyasztani, és ünnep lesz, és jól fogunk érezni magunkat, és ez nagyon jó, ez nagyon jó dolog, nagyon szép dolog. De ne felejtsük el, hogy kit keresünk az életünkbe. Jézus keressük az életükbe, mert amikor megtaláltak Jézus, Isten megváltozta az utat, és másik úton mentek haza-vissza. És Isten a ti utakat is, és az enyémet is változtatni akarja, és egy revelation, egy Jézusról akar minket még jobban, mélyebben akarja nekünk megmutatni, hogy ki Jézus, és ahogyan mi Jézust megismerjük, mélyebben, jobban, magukat is jobban fogjuk megismerni. Tehát Dánielnek nagyon nagy szerepe volt ezeknek az embereknek az Istenhez, vagy a Jézushoz való úton, és ugyanúgy, ahogy Isten Dánielt használta, sok jelet adott nektek is. Sok történetet mond, emlékezzül azok a jelekre, és találjuk a mi útunkat Jézushoz. Isten áldjon titeket, és hamarosan találkozni fogjuk a következő videóban. Amen.